Nevelte a te kislányod, amikor ültettem, te rád gondoltam, amikor öntöztem, mindig mosolyogtam. Fogad szeretettel, édesanyám lelkem, én most azt kívánom, mindig szeress engem. Keresek virágot, pirosat, fehéret, bokrétamok utak, s odadom néked. Nem is kívánok én életet egyebet, csak hogy édesanyám, ölelj meg, csókol meg. Piros rózsa, fehér rózsa, egy csokorba összefogva, karjainkba alig fér el, alig győzöm öleléssel.